Hát eddig sem volt egy unalmas életem, de mióta leforgattuk a legendás Harcsás vizeken című filmsorozat korábban látott részeit, hát szinte felrobbant körülöttem minden. Soha annyi pozitív visszajelzést, horgászati lehetőséget és szakmai segítséget nem kaptam, mint e filmek megjelenése után. Sejtettem, hogy érdekli az embereket a harcsázás, de azt nem gondoltam volna, hogy ennyire. Szinte biztosra veszem, hogy a ti kiemelt figyelmetekkel, támogatásotokkal nagy dolgokra leszünk képesek a következő néhány évben a harcsázás területén is. Mostani horgászatom helyszíne Szlovákiában a Duna folyó duzzasztott szakasza, amelynek a Pozsony alatti részén helyezkedek el jelen pillanatban. Ezt magyarul körtviesi víztározónak nevezik. Hogy van ez szlovákul, Ádám? Hrušovská-zdrž. Szóval így. Első ránézésre, a környezetet látva, olyan, mintha egy kis tavon, egy nádasban megbújva várnánk a halakat. Azonban, ahogy kitárul a kép, akkor válik láthatóvá, hogy milyen óriási víztölet van előttünk. Horgáztam már ezen a hatalmas vízborítottságtól függően akár 40 négyzetkilométeres vadvízi rengetegben 2023 őszén, amikor a vad dunai pontyok voltak a célhalaim. No és hogy kerültem ide, miért horgászok itt újfent? Vendéglátómhoz, Gemmer Ádámhoz fordulok. Gábor, a mi ismerettségünk már több mint 10 évre nyúlik vissza, és már többször is horgáztunk együtt. Itt a szlovákiai Kis-Dunán is, ahol a pontyok nyertek. Ráadásul arról készítettünk is egy filmet, amely az egyik legnézettebb vadvízi kalandunk. Most néztem meg, több mint 600 000 megtekintésnél jár. Hát nagyon bízom benne, hogy most is valami hasonló közös horgászatot tudunk összehozni itt ezen a vízterületen is. Amikor láttam, hogy tavaly ősszel itt horgászol a másik felén, pontyra, akkor jutott eszembe, hogy újra együtt horgászhatnánk, de most ne pontyra, hanem harcsára. Sok szép harcsát fogtam már itt, a legnagyobb 175 centis volt. Persze tudom, hogy ennél a víznél nem a legnagyobb harcsa, sokkal nagyobbakat is fogtak már itt, de ne felejtsük el, hogy ez a Duna, ez egy igazi vadvíz. Amikor megfogalmazódott mindez a fejemben, akkor még nem tudtam, hogy mennyire fog ez passzolni a mostani harcsás filmjeidhez. Hiszen látom, hogy mennyi gyönyörű szép harcsát fogtál az elmúlt időben. Ez így igaz, drága barátom, nagyon rákaptam ennek az ízére, de hát neked nem kell mondani, hogy amikor pontyhorgászatról váltottál ragadozóalas horgászatra, akkor milyen új impulzusok és élmények értek, na ugyanezt élem meg most én is, és az sem titok, hogy a botjaink már be vannak élesítve, ezért halljuk ezt a kellemetlen, süvítő hangot, úgyis a szél időközben feltámadt, és várjuk a kapásokat. A tábor felállítása után igyekeznünk kellett nagyon, mert egy hatalmas, mint hogy most is, egy hatalmas, sötét felhő közelített felénk. Gyorsan beúztuk a végszerékeinket, majd utána persze leszakadt az ég, de akkor már minden a helyén volt, és szerencsére nem is kellett sokat várni, hiszen másnap hajnalban 4 óra 45 perckor fáraszthattam az első harcsámat. Jól elment balra, mire fölvettem vele a kontaktust, egészen elrohant balra. Tudom már húzni, és itt van. Itt van az első dunai harcsa. Nem volt egy életbiztosítás az akadás, de ami a lényeg, hogy megvan. Nem egy óriási, de valahol el kell kezdeni. És végre már az első hajnal adott egy szép harcsát ebből a fantasztikus nagy víztöletből. Ádám, megkérlek, gyere már létszes ide egy közös képre, kedves vendéglátómmal. Bízunk benne, Gábor, hogy lesz jóval nagyobb is. Én minden alatt nagyon értékelek, főleg a vadvízi horgászatok során, hiszen tudjuk, hogy milyen munka van egy-egy ilyen hal megfogásában. Na mehetsz, babám! Jó pocakos jószág!
A második este már sokkal mozgalmasabb volt, hiszen sikerült fognunk egy szép 130 cm-es harcsát. Igen, de ezt megelőzte 3 rontott kapás, nagyon bosszantott minket, hiszen szinte egy percet sem aludtunk, mert 2 óra 20, 2 óra 30 percig környéke jött ugye az a harcs, amit végül meg tudtunk fogni, de addig, hogy el tudjunk addig jutni, hogy ez kijöjjön, ahhoz bizony át kellett alakítani a szereléket, mert az előzőek egyszerűen nem akadtak meg, vagy rövid fárasztási idő után távoztak. Ádám, jössz? Segít ezt? Húha! Szép, jó szépen. Utolsók. Gyere. Fertőtlenítem a holgrötte sebet, így gyorsan begyógyulhat neki. Hosszát tekintve, nézzük meg Ádám, mennyi ez? Ez, Gábor, több mint 130 centi. Növekszik a méret. Gratulálok! Köszönöm szépen! Élvezzük ki ezt a pillanatot, Gábor! Nem egyszerű a vadvízi horgászat, soha nem volt az, de minden egyes perce rendkívül értékes, főleg, hogyha ilyen szép halakban testesül meg. Engedd a közömet, légy szíves. Bye-bye. Amikor azt gondoltuk, hogy megvan a tuti, akkor jött még egy nagyon gyors kapás, viszont, Gábor, ezt sikerült elrontanod. Ez így történt, igen. És miért? Mert mondtad, hogy vágjak be rendesen, ugye? De nem vágtam be, persze, mert annyira meglepődtem, hogy hát mennyi, talán 20 perc sem telt el az előző haltól számítva, és úgy leverte, akkorát csattant a bot. Felvettem vele a kontaktust, elkezdtem fárasztani, de nem vágtam be neki eléggé, és elment. Hihetetlen. Nem telt el talán 20 perc, 30 perc Ádám. Mióta az előző harcsát visszaengedtem. Szinte egyből aztán jött. Ja, itt egy újabb hal. De ezért vagyunk itt.
Ó, és elment. Mi lehetett a baj szerinted? Itt a fogás nyomai. Valószínűleg egy kisebb harcsa kaptál. Ha nem volt elég nagy. Jó, hát minden alatt nem lehet megfogni, bármennyire is szeretnénk. De jó úton járunk. Jön majd másik. Van még mind dolgoznunk, van még mit finomítanunk, van még pár napunk, össze fogjuk ezt úgy rakni, hogy jó legyen. Ja, de ugye, hogyha még mindez nem lenne elég, akkor mi történt? Hát az történt, Gábor, hogy elfogyott alólunk a víz. Miért engedték le a vizet, és mennyit engedtek le, mennyit satszoltunk kb? Szerintem több mint 40 cm eltűnt. Ugye az egész az volt a durva, hogy ez néhány óraosztán belül szinte szemlátomást folyt ki alólunk, ugye? De az egészben legdurvább, hogy mennyit alatt jött vissza ez a víz? Hát mennyi? Egy fél nap alatt talán, de ez nagyon ritkán történik meg. Mit mondtál ugye, hogy itt normál esetben álló víz szokott előttetek lenni? Szinte álló. Míg cserébe most meg folyik rendesen, mintha az élő folyó Dunán horgásznánk, holott a főmegyer az milyen távol van tőlünk? Hány kilométerre? Szerintem 2-3 kilométerre is lehet. És úgy folyik itt most jelen pillanatban, mintha a folyó Dunán lennénk. Így van. Viszont ugye bezavarosodott a víz, amely ragadozóha szempontjából meg azért jó szokott lenni. Harcsa szempontjából kiváló. Figyelj, persze ragozhatjuk még, hogy milyen körülmények vannak, meg mik várnak ránk, ezen változtatni nem tudunk, jelen helyzetben kell megoldanunk ezt a szituációt, és minél nagyobb haltságot fogni. Így legyen, Gábor. Ez így is lesz. Ha jól számolom, pont 24 órával ezelőtt, tegnap délután ugyanitt ültünk, és ugye az előző 2 nap eseményeit elemezgettük, viszont az elmúlt egy napban egy nagyon komoly változás következett be, ez pedig nem más, mint... Elég hátra nézni, Gábor, és látjuk, hogy a csónak mennyivel följebb van. Ez kb. 20 cm, és ez tegnap ugyanígy csak a móló alatt volt, kb. 20 cm-rel. Tehát ha ezt összegezzük, akkor minimum 40 cm-t áradt a költvélyesi víztározó vízszintje. Ugye korábban már mondtam, hogy ez vízborítottságtól függően egy olyan 40 négyzetkilométernyi terület, amely ugye a bősi erőműig tart, akkor ha jól sejtem, most jelen pillanatban több víz jön be a tározóba, mint amennyit Bősnél, a vízerőműnél le tudnak engedni, ugye? Így van, úgy olvastam, hogy 3000 köbméter per szekundummal engedik, de így is látod, árad a Duna. Brutális. Egy aggályom van még egyébként, remélem, hogy ez nem fog bekövetkezni, de ugye a bodega mögött felállított sátrunk, hát hogyha ez így árad, akkor az is veszélybe kerül, és költöztetnünk kell. Reméljük, hogy a végén nem egy katasztrófafilmet, hanem egy harcsásfilmet kell forgatnunk, és nem kell gyorsan, vészesen menekülnünk. Na mindegy, talán hónap csúcsosodik? Vagy tetőzik a Duna? Igen, így olvastam én is, hogy holnap fog csúcsosodni. Bízunk benne, hogy nem katasztrófafilm lesz, hanem be tudjuk fejezni ezt a harcsásfilmet. Igen. Ebbe kell reménykednünk. Ami viszont a lényeg, hogy eddig nagyon jól állunk, újfent nagyon vártuk az éjszakát, hiszen az előző 2 éjszaka is mindig volt kapás. Hát most a halak azok úgy látszik, hogy megszántak minket, engedték, hogy kipihenjük magunkat, és hajnali 5 óráig egyetlen egy csippanás sem érkezett. Ekkor viszont egy egyértelmű határozott kapás jött a legszélső jobboldali boton, mire a hallal felvettem a kontaktust, nem éreztem rajta semmit. Mit mondtam, mi lehetett ez? Mi volt, mi okozta a kapást? Úgyhogy nem láttunk a halon semmiféle fogásnyomot. Én szerintem ez nagyon könnyen lehetett egy balin, mivel megtörtént már, hogy ilyen nagy testű csali halakkal is fogtunk itt balint. Tehát akkor nem csak
harcsára lehet számítani ezzel a módszerrel, hiszen olyan emlékszem, mesélted, hogy fogtatok már süllőt is, vagy csukát is ezzel a technikával. Így van, bármilyen ragadozó halra a Duna vízéből lehet itt számítani. Igen. Na mindegy, ez a hal nem lett meg, viszont ugye a víz, ahogy már meséltük, tovább áradt, tovább zavarosodott, tovább gyorsult, és elkezdtünk azon gondolkodni, hogy ezek a korábban már leszúrt karók, amelyeket ti eredményesen horgáztok, miért nem adtak halat. De mondtad, hogy ne változtassunk, én ragaszkodtam hozzá, mert ugye makas gyerek vagyok, hogy keressünk, próbáljuk meg találni egy új helyet, hát ha ad halat. Nyilván az bátorított föl erre, hogy egyszer mesélted, hogy mindig, amikor kiválasztottatok, leszúrtatok egy helyen egy karót, akkor az mindig adott egy új, szép harcsát. És akkor addig bókláztunk, keresgéltünk itt. Egyébként meglepődtem azon, hogy ez egy iszap tenger az egész, ami előttünk van. Nem túl mély vízzel, ilyen 1 méter 20, de van, ahol csak 80 cm-es vízmélység. Jó, most már nagyobb a vízmélység a megáradt víztározónak köszönhetően, de lényeg a lényeg, ahol reggel végül leszúrtunk egy karót, ott meg volt akadva egy fa, és előtte egy olyan 20 cm-rel mélyebbnek tűnt, és egy kicsit keményebbnek tűnt az ajzat, ezért azt javasoltam, hogy oda helyezzük el a karónkat, és bíztunk benne, hogy a legtávolabbi pontra elhelyezett karónk, amely a stéktől számítva kb. 150 méterre található, előbb-utóbb ad egy halat. Ahova ráadásul feláldoztuk az eddigi legnagyobb csalihalunkat, ami egy közel 1,5 kg-os jászkeszeg volt. Azért, Gábor, ne felejtsd el, hogy az új hely mellett még jó néhány dolgon kellett változtatnod, ilyen például a végszerelék. Ez igaz. Ugye először én ragaszkodtam ahhoz, amit otthonról hoztam, hogy nálunk bevált, hiszen Magyarországon ugye csak egyágú horgot lehet használni. Igen, Szlovákiában megengedett a háromágú horog használata is, így javasoltam, hogy amennyiben ez lehetséges, tegyünk fel egy ilyen szereléket. Amit még szintén javasoltam, hogy minden egyes egyéb dolog a szereléken teljesen fölösleges, csak rontják kapási esélyeket. Igen. Így az olmot is javasoltam, hogy vegyük le. Én ragaszkodtam hozzá, amikor tegnap este felerősödött a sodrás, hogy az előkére, annak a közepére helyezzünk rá egy 50 g-os olmot, mert azt láttam, hogy bármilyen halat tettünk föl, azonnal a sodrás teljes egészében kifektette, és ott a víztetőn mozgott, ha egyáltalán mozgott, de volt, amíg csak belefeküdt a sodrásba, és akkor várta a sorsa beteljesülését. Én azt gondoltam, hogy ha ezt az olmot rátesszük, és a csalihalat így a víz alá kényszerítjük, akkor aktívabb lett. Na most ennek az lett az eredménye, hogy zéró kapás. Így van, zéró kapás. Jó, nem minden előkére tettünk olmot, de amelyeken ólom volt, azon biztos, hogy nem volt egyet egy kapás sem. Szóval igazad volt, de hát ez egy csapatjáték, ez egy közös munka, közös tapasztalás, és azért, hogy ezt meg tudjuk beszélni. Tehát ugye most mi nem vitatkozunk egymással, hanem egymást egészítjük ki és segítjük. Szóval minden szerelékről, minden előkéről levettük az olmot, és a 2 egyágú horog helyett felkerült egy 3 ágú horoggal és egy 1 ágú horoggal ellátott szerelék. Fogd meg légy a 3 ágú horgot. Hadd mutassak még egy érdekes dolgot, ezt is Ádámtól tanultam. Az 1 ágú horog az ezen a 80-as fonott harcsázó előkén tetszés szerint csúsztatható. Ezt úgy lehet elérni, hogy van ez a szoros szilikoncső, amely rögzíti valamelyest a horgot a zsinóron, de természetesen ez így ebben a formában, hogy csak simán ráhúzzuk a szilikoncsövet, ez nem elegendő. Amikor hozzámértük a halhoz, hogy hol helyezkedik el ideális pozícióban a felső horog, majd az alsó horog, akkor rá kell tekerni a szárára 3-4 menettel a zsinort felülről, és most kell a szilikoncsövet visszatolni, tehát rá kell erőltetni a szilikoncsövet a horog szárára, viszont ez a 3-4 menet már pont elegendő ahhoz, hogy bármilyen erősen húzzuk, a felső horog nem fog elcsúszni. Az 1 ágú horog általában az élő csalihal hátúszonya mögé, míg a 3 ágú horog az pedig a hasa alá kerül szabadon. Akkor mutassuk már meg, Gábor, a teljes szereléket. Jogos. A teljes előke hossza durván 1 méter. Ez csatlakozik bele egy tripla forgóba, a tripla forgó első forgójába, majd a második forgó a főzsinórba, és a harmadik forgó a szakító zsinórba, amely Blackhead adjustable van rögzítve. Tehát ugye ez az úszó, amely egy fonott zsinór segítségével a karóhoz van rögzítve. A fonott zsinór hossza maximum 3 méter, ennyire engedjük el ezt az úszót. Ennek a végén van egy gyors kapocs, és a
monofil zsinort ebbe kell beleakasztani. Megfeszítve ugye, éles bevetés során a vízben ez így helyezkedik el, tehát ugye ez hozzá van rögzítve a karóhoz, haladunk a part felé, itt a szakítózsinór, tripla forgó alsó részén van a csalihal, a főzsinór halad a bot felé, a görbülő megfeszített bot ezt az egészet feszesen tartja, jön a harcsa, elkapja a csalihalat, majd abban a pillanatban, hogy ezt elkapta, bum, elszakította a szakítózsinort, főzsinór szabaddá válik, és kezdődhet a fárasztás. De az egészben az a legjobb, hogy nem csak elméletben vagyunk ilyen jók, hanem ezt gyakorlatban is meg tudtuk mutatni, és megmondom őszintén, hogy a legnagyobb meglepetésünkre, fényes nappal, 12 óra 50 perckor elcsattant a szakítózsinór, és megkezdődött a fárasztás a bal szélső botomon. Nem tudom kivenni. Ez komoly. Azt a mindent. A legtávolabbi karóhoz frissen lerakott legnagyobb csalihalat vette le. Ezen majdnem egy ilyen 1,5 kilogrammos jászkeszeg volt. Ez már annyira extrém nagynak tűnt ez a csalihal. Úgy voltunk vele, hogy nincs veszíteni való, próbáljuk meg, rakjuk föl. Hihetetlen, egy órán belül elkelt, fényes nappal. Van ott egy karó, pont abba az irányba halad a hal. Milyeneket belebólogat. Ez tuti biztos, hogy nagyobb, mint bármelyik, amit eddig fogtam. Rendesen bele kell kapaszkodni a botba. Ott a farka, látom a halnak időnként felbukkan a sekély vízben. Itt előttünk az átlag vízmélység nem több 1 méternél, amikor csónakkal bementünk és evezővel, illetve radarral körbepásztáztuk. A mélyebb részeken 1,20, 1,40 talán. Bírod még, Gábor? Bírom, de bele kell kapaszkodni. Csónakban nem fog kelleni beleülni? Szerintem nem, hogyha nem megy be a nárosba. Nézd, milyen farka van, milyen bótja van. Légy szíves, hozd majd azt a üvegemet, megvakulok. Gábor. Köszönöm szépen, Ádám. Kistött a nap. Végre látok. Ádám, készülj, mert ez komoly hal. Húha, ez tényleg jó hal. Okay. Ez komoly hal. Nyújjál a másik kezeddel. Hú, ez igen. Azt a mindenit. Fú, barátom. Lehet, hogy megvan az új stégrekord. De megmondom őszintén, neked volt igazad. Ha már egyszer engedélyezett és lehet használni a háromágú horgot, akkor nem kérdés, hogy használni kell.
És bizony ez tökéletesen akadt a száj sarkába. Nagyon jól megtartotta. Ádám, lehet, hogy veszélyben van a stégrekord. Menjenek a pontos hossza. Úgy nézem, Gábor, hogy ez pontosan 180 cm. Akkor 5 cm-rel több, mint amit eddig valaha így fogtatok, igaz? Gratulálok, Gábor! Jó, hát figyelj, ehhez szerencse is kell, nem is kicsi. Ez egy igazi dunai harcsa. Hát milyen lenne? A Dunából, ha nem dunai. Tudod, Ádám, ez egy hatalmas nagy hím. Ezt miből alapítottad meg? A melluszonyának az első sugara, az ilyen csontos, azzal készíti a fészket, illetve hát ha közelebb jössz ide, akkor látod, hogy van itt egy kis pöcök. Aha. Ez a sejted milyen része a fiúnak. Így van, így van. Tehát, hogyha ilyet látsz ezen a részen, akkor biztos lehetsz benne, hogy ez egy hím. tökös fiú. A környék ura. Na barátom, megtartani se könnyű. Hát ezt már nem, Gábor. Pedig a könnyebbik része neked jutott, de találtam egy olyan poszt, ahol még úgy tudom tartani. Hát ezt nem hittem volna, hallott, hogy harmadik nap. Így van. A harmadik napra megadatott, hogy egy ilyen hatalmas, kapitális dunai harcsát a kezünkben tarthatunk. Hihetetlen boldog és büszke vagyok, hogy ezt közösen hoztuk össze. Nagyon örülök én is. Fantasztikus élmény, fantasztikus hal. Már megérte eljönni. Az biztos. Egy ilyen csodaszép hal megérdemli azt, hogy a lehető legkíméletesebben bánva, vízből visszaengedve adjuk vissza a Dunának. Megmondom őszintén, hogy a víz az finoman szólva sem túl meleg, hiába van június, de ez a rendkívüli áradás, a hideg esővíz nagyon lehűtötte a Duna vizét is. De egy ilyen hal a jéghideg vizet is megérdemli, akkor is bejönnék a vízbe vele. Köszönöm szépen az élményt. Ide elbúcsúznunk egymástól. Itt a karónál meg van akadva. Be kell mennünk a csónakkal. Mondtam, hogy áradás van. De ahogy leveszem ezt a kapásjelzőt. Hatalmas nagy uszadékfa belakadt a zsinórba, elcsattintotta. Örültem, hogy kapás van, aztán közben ránéztem a vízre. Ott van egy hatalmas nagy fa, ami sodródik a vizem. Jelen körülmények közepette tudom, hogy ezen a tározó részen ez nem jellemző,
de az erőteljes sodrás miatt szerintem nagyon nehezen találnánk más, ettől hatékonyabb harcsás módszert, mint amit most használunk, ez a szakítós, spanolós módszer. És gondolom a nézőkben joggal merülhet fel a kérdés, látva a leszúrt karóinkat, amelyekhez a végszelékek vannak rögzítve, hogy ez itt engedélyezett, illetve hogyan nem vagyunk útjában a hajóforgalomnak. Hát úgy, Gábor, hogy a hajóútvonal innen durván 2 kilométerre van, nagyon nehéz ide bejönni hajókkal, csónakokkal, és nem is nagyon megy erre egyetlen egy csónak sem. Ebben igazad van, nem is találkoztunk az elmúlt napokban itt egyetlen egy csónakkal sem, de persze akkor értettem ezt meg, amikor ugye bementünk és a mederfeneket térképeztük, tehát itt tényleg rendkívül sekély a víz, könnyedén fönnakadhatnak a hajócsavarok, hogyha figyelmetlen módon közlekednek itt, akkor valószínűleg hasonló lehet a helyzet ebben a zónában, mint amikor átellenben horgáztunk a túloldalon ősszel a nagypontyokra, ugye ott is könnyedén tudtunk húzni akár 150-200 méterre, anélkül, hogy bárkinek az útjába lettünk volna, pedig ott még a parttól durván 500 méterre beljebb voltunk, és egyetlen egy hajóval sem találkoztunk, amely zavart volna minket. Így van, Gábor, ahhoz, hogy ide tudjunk jutni, nagyon sok esetben még a hajómotort sem tudjuk használni, csak az evező segítségével tudunk bejutni. A karókat a horgászat végén el szoktátok innen távolítani, felhúzgáljátok? Természetesen, Gábor, felhúzzuk, hogy ne legyenek útban. Sajnos gyorsabban zajlanak az események, mint szeretnénk. Mindannyian abba bíztunk, hogy a sátrakat nem kell innen elrakni, de nézzétek meg, már itt van a víz, nem kell már csak néhány centiméter, és bent lesz a sátorban. Nem akarom ezt megvárni, nem akarok az éjszakának úgy nekivágni, hogy éjszaka, amikor jövünk, akkor vagy ki se kell jönni, és már a víz alánk jön. Pakolunk, és kijebb helyezzük a sátrakat. Nincs mese, ez van. Oké, merre van a szája? Nagyon bosszús vagyok. Olyan kapásom volt megint, hogy az elképesztő. Szinte élőben láttuk, hogy a harcsa megközelítette a csalihalat, és lerobbantotta, leszakította egy mozdulattal. Visszacsapódott a bot, odaugrottam, bevágtam, és mit akasztottam? Semmit. Hát ez az! Hanyadjára történik ez már meg? Szerintem negyedszerre? Pedig hát minden úgy van összerakva, hogy azt megbeszéltük, ahogy azt gondoljuk, hogy tuti. Figyelj, egyetlen dolog van már csak, ha legközelebb kapás lesz, akkor én nem hibázok, ugyanis te jössz. Rendben, Gábor, így legyen. Döntsd meg a stígrekordot. Meg is fogom. Legyen így.
A csónaknak az oldala jó indikátor, remekül jelzi, hogy miként emelkedik a vízszint. Hát a stéktől talán most már csak egy olyan 5 cm-re lehet, ha még erre rájön egy olyan 6-7-8 cm, akkor szépen átbukik rajta. Jól elpakolt utána a sátrat. És mielőtt ez megtörténik, reméljük, hogy nem fog megtörténni, mit ajánlottál? Hova menjünk, mit csináljuk most? Mutatnék egy jó pergetőhelyet, extrém körülmények közepette. Pakoljunk be a csónakba, aztán meglátjuk, hogy mi lesz ebből. Én meg teszek egy gumihalat. Nem, wobblert, a vertikálisat, látod? Az áradó Dunán egy ilyen álló kajakkal, vagy szappal. Azaz. És akkor éppen nézve a hülyéket most forgásznak. Nem kell valami nagy hülye gumit letenni, vagy valamit, érted? Ez jó. Én így szoktam őket fogni a hallal is. Hogy megyek körbe-körbe, és egyszer csak valamelyik a helyen bum. Igen? Így a vertik csalival is? Így. Ugyanaz a vertik lényegében, mint amit te csinálsz, csak műcsalival. Igen. Megvan! Mit fogtál? Valami harcsa lesz, valami kisebb. Miből gondolod, hogy harcsa? Érzem a verést. Tényleg az. Várjál, segítek kivenni. Nem egy óriás, de jobb, mint a harcsát akartál fogni. Így van. Tessék, barátom. Meg a harcsász. Vigyázz, mert a horog szabadon van. Hát, aki a kicsit nem becsüli, az a nagyot nem érdemli. Így van. Legalább mutattunk egy pergetett dunai harcsát. Apád, anyád ide jöjjön. Én még adok ennek a kárásznak egy-két csorgást, hát ha leveri valami nagyobb bacska, te pedig akkor próbáld továbbra is a... Vigyázzatok gyerekek, mert nagyon... Műcsalival. Vigyázzatok. Most megint bemegyünk, és megint valahogy kijövünk. Mi megyünk bele? Nem, már belevitt a víz. Na mondtam én, hogy ez jó csali. Jó van. Mondtam, hogy te vagy a soros, hogy hívják be a harcsafogásba. Nem éppen erre a méretre gondoltam, amikor ezt mondtam. Jó, hát megmondtad, aki kicsit nem becsüli, úgyse fog nagyot. Így van. Reméljük a következő nagyobb lesz. Bízunk benne. A zavaros víz tetszik a harcsáknak, látod, ezek ilyenkor is aktívak. Közhelyes, de szerintem itt bármilyen hal aranyat ér ebben az időszakban, nem? Nagyon nehéz most halat fogni, de próbálkozunk. Így van. Ajjaj. Ajaj. Na jó, kivisz megint. Belekerültünk a Niagarába. Extrém gyerekek, ez most nagyon extrém. De halat fogtunk. Figyelj! És szép kapitális harcsa már a csónakba került. Pont benne vagyunk a sodrásba. És 6 méteres víz alattunk, elég extrém. Aha, most jó.
Gyerekkoromtól csinálom pergetést. Érzem, hogy hova dobni, mit, hogy húzni. Még a harcsa. De üti. Ez harcsa lesz. Ez harcsa. Érzem, hogy veri a farkával a zsinort. De jó. Ez nagyobb lesz, barátom. Ez már olyan jobb. Rendesen te. Ez húzza. Vagy csak az a féket? Hát, hogy kicsit erősítenem, csak nem merek, mert nem túl erős, tudod, ez ilyen süllős szerelék. Süllős szerelék, 12-es fonott zsinór, és 28-as flókarbon előke. Úgyhogy... épp hogy csak a száj szélébe, Gábor, ezt inkább a merítőhálóvá kellene. Kifogom én neked, ne aggódj. A Kovmaster wobblered. Így van. És ott van. Tökéletesen akadt. Tökéletesen, így ahogy mondod. Figyelj, ez legalább egy méteres harcsa. Na, hát örülök neki. Hát még egyre növekszik a méret. Megdolgoztál érte, barátom. Gyönyörű dunai harcsa. Milyen szép színe van. Pergetve. Pergetve. A kedvenc wobbleromra. Köszönöm, hogy itt voltál. Ezt a wobblert nagyon szereti minden, ha sneci utánzat, de világít ilyen színbe, úgyhogy nagyon. Ott a harcsa. Itt a harcsa. Itt van. Bement a csónak alá. Felém ugrott meg. Csak bírják a horgok. Jó helyre jöttünk, Ádám. Én is úgy látom, nagyon. És a wobbler is látod, mondtam? Kedvenc wobblered. Már második. Ez még szebb, mint az enyém volt, sokkal. Azt Dunán pergetve még soha nem fogtam harcsát. Hát ennek a pillanata is eljött. Milyen élmény volt, amikor rávert. Bírja szusszal. Bírja, erős hal. De gyönyörű, Gábor, wow. Hú, mekkorát rácsapott a vízre. Azon kell drukkolni, hogy ezek a kis horgok jól bírják, mert ugye ez nem egy tipikus harcsás wobbler. Ez nem. De megfog minden halat, igaz? De nagyon fogós, így van. Azt a mindenit, Gábor. De gyönyörű dunai harcs. Ez igen. Vegyük a horgot gyors a szájából, itt van egy fogó. Hallod, ez méter felett van. Ez biztos, hogy méter feletti. Gyere barátom, ide mellém. Sok jó kis helyen is elfér. Csak ki ne essen a bot. Az nem lenne szerencsés. Hát ez döbbenetes, hallod. Nem gondoltam volna, hogy a mai nap még tartogat egy ilyen gyönyörű harcsát. Nekem is.
Milyen jó megérzés volt, hogy jöjjünk be ide a szigetek közé. Próbáljuk meg, dobjunk itt, nem? Fantázia. Ahogy mondanád, fantázia. De szép hal. És pergetve. Nagyon nagy élmény. Köszönöm szépen az élményt. De szép hal volt. Gábor, gratulálok! Köszönöm szépen, drága barátom. Nagyon örülök az első pergetett Dunai harcsádnak. Hát még én, de most te jössz újfent. Legyen úgy. Fogj egy még nagyobbat. Legyen úgy. Ez jó hal, gyerekek. Mit kívántam neked az előbb? Hogy akasztak egy jobb halat én is. Fogj egy még nagyobbat. Így van. Hát ez most tényleg az. Gábor, süllős szerelék, nem biztos, hogy alkalmas erre a terepre. Mégis ezzel bottal dobtam. Visz minket a harcsa. Hallod, megyünk előrefelé. Szó szerint vontat minket. Ja. Na most itt van alattunk. Ja, ez itt van már alattunk. Ja. Lehet, hogy gyönge az amúgy egy kicsit a halhoz. Itt a erősebb botom is, és mégis ezzel dobáltam. De üti a farkával azt a minden. Ez nem nagyon adja magát. Nem nagyon, hallod? Nem tudom, melyikünk fog előbb elfáradni. És... Ojjjjjjjjjj! Húha! Ez legörbült a csónak alá ez a bot. Kicsit gyúrnod kéne. Na, gyere már fel. Aj, de gyönyörű harcsa. Alsórog a szája sarkába, felső a feje tetején. Én egy fokásból lerendezem. Én, ha valamit megragadok, akkor azt el nem engedem. Fú, de szép, nézd milyen nagy buksi feje van. Hát figyelj, ez nagyobb, mint az enyém. Amit én kívánok, az teljesülni szokott. Hát már kezdtem fölcsesződni, hogy még a végén megelőzöl még pergetésbe is. Ez igen, hol a vége? Ez már szép harcsa, azt a mindenit. Ez legalább 1,5 méter. Ez bizony van annyi. 150 cm-es harcsa pergetve. Barátom, te fülcseszted magadat. Hát Gábor, nagyon szépen köszönöm, hogy egy ilyen harcsát kívántál nekem. Ügyes voltál, megfogtad. Gyönyörű Dunai hal. Jó, hát az, amit ott fogtál, az 50 cm-es, az is nagyon szép volt. Igen. Az is harcsa volt. De ez egyben lenyelte volna őt. Így van. Dunai harcsa. Nagyon szépen köszönöm, hogy jöttél. Apád, anyád is ide jöjjön. Nagyon örülök, nagyon boldog vagyok, Gábor. Így ússzál. Gratulálok!
Köszönöm, Gábor. Nem akartlak Duna vízzel leönteni, stílusosan szentkirályi magyar ásványvízzel öntöttelek le. Ez a túránk második legnagyobb hala volt, azt tudod-e? Így van, és pergetve. Te vagy a pergetőmester, el kell ismerjem. Köszönöm, Gábor. Ügyes vagy. Ádám, Tessék? lehet, hogy megpecsételődött a sorsunk, véget ér a szakítós, feszítős, harcsázó technikánk. Nézd meg, ömlik a víz ezerrel, és olyan mennyiségű hordalékot hoz, olyan mennyiségű gazat hoz. Tehetjük mi a csarihalakat, teljesen mindegy, hogy hogyan, az orrába, a mellúszony alá tűzve, tök mindegy. Egyszerűen nem tud a hal mozogni, látod? Sajnos látom. Mennyi gaz van a halon? Él még? Nem tudom. Nem is él már ráadásul a csalihalunk. Így nem tud úszni egyszerűen. Hiába csinálunk vele bármit. Pozíciója jó lenne, de nem tud úszni. Azt is. Ez igen. Ez már a 10, Gábor. Ezt nem tudjuk. Ott van rajta, húzzuk a úszadékot. Nem elég, hogy az összes csalink betemetődik. Még ezekkel a nagy fákkal, uszadékfákkal is meg kell küzdeni. Az összes zsinórunkat letépi a sodródó nagy fák, uszadékok. Menteni kell a cuccot, már amennyire menthető, mert ezt a több mázsás uszadékfát lehetetlen partra húzni, még a legerősebb felszeléssel is. Aha, az egyik az kiakadt belőle, egyik szerelék megmentődött. Azt gondolom, hogy ezt a párnapos harcsa kalandot még nagyon sokáig fogjuk emlegetni. Ezek az extrém körülmények nagyon-nagyon megnehezítették a horgászatunkat, sőt az utolsó 2 napban tulajdonképpen még ezt a feszítős, spannolos módszert is lehetetlenné tette, a rendkívül módon áradó, nagyon sok törmeléket magával hozó víz, pedig hát ugye a főzsinórjaink végig a vízfelszín fölött vannak, egyedül csak a csalihal ér ugye a vízbe, de mégis annyi törmeléket összeszedett, hogy tulajdonképpen esélytelen volt a horgászat. Nem véletlenül nem tudtunk már az utóbbi időben ezzel harcsákat fogni. Nézd, Gábor, sok harcsát ugyan nem fogtunk, de azért volt közöttük egy igazán szép hal, amely egyben ennek a horgászhelynek is a rekordja. És ami a lényeg, hogy itt maradtunk, küzdöttünk, még akkor is, még azután is, amikor már senki sem maradt a Dunán. Büszke vagyok rá, hogy veled együtt horgászhattam, és megmutathattam a Duna ezen arcát is. Szívesen látnálak egy őszi süllős vagy pisztrángos horgászatra is. Nagyon kedves vagy, köszönöm szépen a meghívást, remélhetőleg tudok majd élni vele. Ezt a filmet pedig egy kérdéssel, illetve egy játékkal szeretném lezárni. Tudom, hogy szeretitek a játékot, a pezsgést. Tippeljétek meg, hogy mekkora volt a legnagyobb harcsám súlya, amit itt fogtam. Mi ezt megmértük, de a mérlegelését viszont nem mutattuk. Láttátok, ennek a testhossza 180 cm volt, és kellően húsos, szép nagy darab dunai harcsa volt. Írjátok le itt kommentbe, hogy mi a tippetek, hány kilogrammot nyomott ez a szép harcsa. És mit kap az, aki elsőként hajszálpontosan eltalálja a súlyát? Szintén a kommentek között megtaláljátok. Ádám, nagyon szépen köszönöm még egyszer a meghívást, köszönöm a közös horgászatot, a közös küzdelmet, folytatása következik. Szívesen, Gábor, reméljük hamarosan látjuk újra egymást. Így lesz.